alakult. Aztán az 1930-as évektől egyre többször hallunk külföldön turnézó Rajkó zenekarokról. Ezekben a zenekarokban készítették fel a fiatal zenészeket a cigánymuzsikálás művészetére, egy-egy neves primás vagy karmester irányításával. A Rajkók igen népszerűek voltak itthon is, de még inkább külföldön. Aztán hosszú évek után 1953-ban az akkori DISZ központi művészegyüttes élesztette fel ezt a hasznos intézményt azzal a céllal, hogy a cigányzenész utánpótlás nevelést magasabb színvonalra emelje. A Rajkók a hangszeres képzés mellett középiskolát is végeznek. A felkészítést, az új életre való nevelést ugyanaz a cigány karmester irányította 35 éven át, akit joggal neveznek a Rajkók atyjának, Farkas Gyula. Most Farkas Gyula feldolgozásában hallgassuk meg az Ámult csárdást. Azt hiszem, nem árulok el titkot, ha elmondom, hogy a fiatal prímás Farkas Gyula unokája. Vele már találkozhattak a televízió nézők a vasárnapi muzsika egyik műsorában. Azóta évek teltek el. A feles hegedűt most már felcserélte 3/4-esre Szomora Pál.